meg kell találnunk a jövő vezetőit. A Coca-Cola több mint 125 éve sikeresen működik. Egy ilyen cégnél a számok világa nagyon összetett, ugyanakkor izgalmas is. Ahhoz, hogy megőrizzük nyerő pozíciónkat, meg kell találnunk a jövő vezetőit. Jelentkezz te is, és légy része a sikerünknek! In Coca-Cola, we are not only bottling an excellent product, we are bottling moments of happiness and joy for the last 127 years. Be part of it.